Na kiskezi csókolom, sziasztok fiúk, lányok, itt vagyunk újra egy újabb hétfővel, és hogyha már hétfő, folytatjuk a végigjátszást megint egy kicsit előbb, és bizony ma több mindent is fogunk játszani, ebből azért mondom, hogy játszani, meg fogunk, mert nem csak mi fogunk játszani, de nem csak én fogok játszani, hanem van lehetőség arra, hogy ti is csatlakozzatok. Találtam ma egy jó játékot, az igazság, hogy keresgettem, hogy mi az a játék, ami ingyenes, alias mindenkinek elérhető, és szórakoztató tud lenni. El tudunk vele ökörködni sokan, mert hogy beszéltünk ma is Pufival például arról, hogy ma mit kéne játszani, ma mit játszunk, és akkor mondta, hogy hát két opció van, a Dark and Darker, meg a Hunt Showdown. És így ültem, és így komolyan, tényleg már csak két opció van, amikor akarunk játszani többen, hogy ez a két játék van, az gatya. Hát régen annyi mindennel játszottunk. És elkezdtem nézelődni, és találtam egy olyan játékot, ami olyan, mint a Prop Hunt, mert először a Prop Hunt jutott eszembe, de az fizetős, aztán ott volt a Witchit is 30 euró, aztán Midnight Ghost Town, az is. És végül az lett a vége, hogy a legtöbb olyan játéknak, ami egyébként csak fanolásra van, és időnként elővesszük, az pénzbe kerül, és nem mindenki engedheti meg magának. Viszont akkor már nézelődtem, és találtam egy új játékot, az a neve, hogy felkiáltója, propot beírjátok a chatbe, hogy Prop and Seek, ingyenes a Steamen, nem játszanak vele sokan, de arra, hogy mi együtt játszunk, arra bőven jó, és 7 órától fogunk játszani, jön több csudapesti admin is, és hogyha van kedvetek, akkor csatlakozzatok be ti is, mert mindenkit szeretettel várunk. Ma viszont a Baldur's Gate-et folytatjuk, hiszen az a végigjátszásunk van itt, jól? Szóval azt nézzük, és mindjárt adok neki hangot is, mert én úgy emlékszem, hogy lehalkítottam, mert így jesszeltek a szomszédok az ablak alatt, azt már idegenben voltam. No, kicsit változott a kamera, az igazság, hogy néztem Siriust, és annyival jobban tetszett ez a függőleges facecam, hogy úgy voltam vele, hogy én is vágok belőle kicsit, mert egyébként két oldalt nem hasznos tér van, és hogyha így megnyújtjuk, akkor meg több látszik az arcomból, a mimikámból, hogyha esetleg kiakadok, mint az állat, vagy hasonló, vagy nagyon örülök. Szóval ez a Csízió. Remélem, hogy nagyon jó hétvégétek volt. Nekem egyébként jó hétvégén volt. Nyertem Warhammerbe, elbuktam a hitelem, meg ilyenek. Nyomokban jó volt. Na, nézzük. Valamit akar velünk az asztalon. And so is Cazador. Cazador and his rite of profane ascension. An imperial soiree, attended by devils and spawn alike. A grand ceremony to honor one exalted vampiric master. And elevate him to an unfathomable station. To place him in a position of such esteem, the world will yearn to kneel and offer their necks. Úgy hangzik, mint hogyha irigyelnéd. Of course I envy him. Why wouldn't I? The problem with what Cazador has done is that he did it to me. Basztod, miképpen lesz meg a ház? Nem lesz meg. Sehogy nem lesz meg. Úgy lesz meg a ház, hogy eladom a lakásomat, és utána nézek egy másik házat. Vagy ezt, hogyha addig nem adták el. Sehogy máshogy sajnos. What's a handful of the wretch's servants? If they're anything like me when I was enslaved, they're all but begging for death anyway. After 200 years of shit, pure shit! Hú, de ideges. I think I deserve something better. A fenébe is igazad van. We'll be glorious both, you and I. You'll have your day too. Let's find out more about the ritual before we waltz into Cazador's front door. Szerintem is meg kellett tudni, hát ha egyszer fel tudjuk buffolni a stadiont, hogy ő legyen az a Isten szellem vámpír megőrülés. My, you sweetheart.
Then there isn't. If we don't find my brethren, they'll find us. Likely with bared fangs. We should get to them first. Then we can make them. Unless Cazadors change their orders, they'll be in the dens of this town. Oké. A barlang. No. Hogy is van, kitartást kívánok, és sokkal több szerencsét a házvásárlás az jövőben. Köszönöm, barátom. Lesz ez jobb. We should do what we can to find them. What they know could help us. Csak valaki itt hagyta izén. A híjai. Frissült a felsőbb rendőrség lánya. Az ősi agytő. Az a kedvencem. Nem az ősi agyat kell elpusztítani, az ősi agytő. Megérkeztünk, hogy a keresztül úgy véli, hogy sárán őrszemek lesznek a közelbe, és várják a visszatérését. Meg kell találni egy ilyen őrszemet, hogy megtudja, hol rejtőzik a sárán kolostor. Arra számít, az ilyen őrszemet talál. Bírom keresztútba özöllő kétségbe esett újonnan érkező rejtő. Jó. Mondjuk várjatok, erre nincs... Valamit hallottam, hogy észrevettem. Vagy csak ez a balzsam lett volna? Mik ezek a jelzések, amik néha így felugranak? Most is. Olyan hang volt, mint amikor látunk egy ilyen izét, egy ilyen földtömböt, tudjátok, amit ki lehet ásni. Excuse me. I can't find my mum. Ez biztos tolvaj. She was sick. She had spots on her face and hands. That was last 10 day though. Nem tudom, hol van az előveszeném. Biztos éhes, vagy egy keres, hogy úgy hangzik. Meghalt volna? Ah! Keresünk egy őrtök, meg tudnak segíteni. Guards blow like petards. They don't help us. Tessék, itt van. Oh, thank you so much. I'll pay you back. Az utca gyerekekkel vigyázni kell. Aha. Ezek a helmiták itt. Ilyen nagy istálokba szoktak dugni az orkok. Ilyen földrengés van. Whatever it is doesn't bode well. Tehát, hogy csak jól lehúzott a kölök, simán lehet, persze. Benne van. Nem vagyunk az észlelés királyai ma. Ez annyira nem érdekes számunkra. Körbenézünk jól, hogy mindent tudunk itt csinálni. Még mielőtt bemennénk. Menekültek. Ah? Na. I just lost a wager, thanks to you. Who are you? Someone who bet that you'd never be foolish enough to actually show your face in this city again. But here you are. And the gold in my purse is soon to take flight. Repül az arany, ki tudja, hol áll meg, és kit hogyan talál meg. Szívünk vérzik, térjünk a lényegre. There have been whispers about you, sister. About your faith, your loyalty, your company.
I can't help but feel the strangest twinge of disgust as I look upon you. Is it true? Has Our Lady forsaken you? Használd meg azt a kapcsolatot, sürgés a dartot, hogy hazudjon. Irítsd meg pszichonikus egyre bűnbánalmak kellene. Hátat fordít a nyomorult. És hagyd, hogy Shadow Out I know the intézzen. truth. I know my parents still live. Tell me where they are, and I have no quarrel with you. I'm afraid the quarrel is unavoidable, thanks to you. Now I must report your reappearance. If you are intent on bringing matters to a head, then seek out the House of Grief in the lower city. Though, if I was you, I'd be very tempted to just forget it all and disappear. You have some form at doing so, after all. És mi van, hogyha csak megöljük? Jó, most nem a teljesen evil partiba vagyok, egy kicsit visszább kell fognom magam. Tegnap Baldur's Gate-eztünk a tavernásokkal, és akkor nagyon evil partit tolunk. Hát és itt szerintem simán megöltem volna. Ez micsoda? Cirkuszi plakát. Ó, de jó, Baldur's Gate 2-ben is volt egy cirkusz. Mondjuk az el volt átkozva, meg illúzióból volt az egész. Ott soroztuk be az érit. Ő neki meg azt hiszem, hogy volt egy romantikus szála a Minszkel. We got here first, friend. Fel kell derítenünk a helyet, hogy megtaláljuk a barlangot. Aha. Szevasz Ákos! Repülés. Jó hírt, az jobban jönne. Na itt kitégettek el. Rechtei hathran rust. Welcome, friend. You've joined us as we honor our fallen dead. A somber time, and you have brought a somber guest. I did not think you would willingly return, Spawn. Well, indeed. I was rather hoping I'd never see you people again. Honestly. Frey vald iskdurovna. Frey vald iskablast. I feel we're intruding. We should leave quickly. Calm yourself. You will not be harmed. Ezt röhögte, ez jó Alida has volt, ezt called off the értem. hunt. She wishes jó. to speak to you. Im orak net. Immora Krasinnetra! Habalabalababa! So, the impossible Spawn walks among us in the blazing sun. We have been looking for you. Nagyon helyes. The last time your friend came to our camp. When I was hunting you, I was to bring you back here, interrogate you. But things have changed. You have changed. Is it true you left your master? That you broke the spell that binds you to him? Hát a megtörte, az nem teljesen. Kind of. It's a long story, honestly. Free. Not while his master still lives. But he has perhaps earned a second chance. We have tried to save our children once already, attacking Khazad-dûr's palace at first light. Even then, it was too well defended. But if his own spawn approached, someone he thought he could control, he would throw his doors open and welcome you in. And once inside, you could do what we could not. You could save the children you damned. You don't know Khazad-dûr like I do. He's merciless. You want me to march into the lion's den and save your children. But I promise you, they're already dead. Na, azt honnan tudja? 200
200 years, bringing him victims. Each and every one was whisked away to be fed on that. Szia, Noémi. But you never saw him feed yourself. He could keep prisoners for days before killing them. I know our plight is grim, but if there is even a chance to save them, we... If our children are truly gone, then we ask for blood. I know you can understand that, Spawn. Tartozol neki bosszúval, ha mással nem is ezzel tartozol. Nem tudom, segít nincs minden. Hát figyelj. Azt szerint nem segít neki, de akkor majd én. Hát szerintem tartozik ennyivel. Yes. Revenge. I can do. Azt kellene észrevenni az Astarionnak, hogy alapvetően most meg fogjuk ölni a szárt, az a cél. Úgy öljük meg a szárt célunk szerint, hogy ő ilyen vámpír isten legyen, úgymond, szóval fénybe járó egyébek. És hogyha szívességet tesz így az embereknek, úgymond redeemeli magát, akkor meg még jobb helyzetbe jön. If you're trying to encourage me, you're failing abysmally. But it will be a start. Please go. Cloud our judgment, and it almost. Do not stand here and wait. Swift as my feet can carry me. Jön. Itt is egy balzsam. Elhagyott lakat, háztartási imo. Léci, legyen tiszta. Letender, hogy világítson szelün, hogy vezessen kelembor, hogy ítélkezzen, és átjárás biztosítom. Értem? Gyermekrajz. Ó, de jó, hogy elvetted. Biztos el akartam menni. Ott egy nagy hajó, de jó. Ha én barlang lennék, hol lennék? Biztos nem a város középpontjába. Szóval. Még egy földrengés. Nem jó hang jön ki onnan. Egy kurva elmefaló. Agy éhezett. Scusi. Ez itt átváltozod? Before you lies the unconscious body of a mind flayer, glistening and raw. A newborn. Unattended. How fortunate. Oh, but it is. This one has only just transformed. It is weak, vulnerable. Its potential ripe for harvesting. Go on, kill it. Absorb its power. De én nem akarom felszívni az agyát. Így megnézzük, hogy mivel felébreztem. Come no closer, you. What are you? Én special vagyok. What am I sensing? You are like me. Like I was. A vessel. A vessel yet to transform. Help me. I am so hungry. Téged hallottak sikerülni, hogy beléptem szélmalom. Mire van szükség? We are new to our collective. My birth was difficult. The vessel fought hard. It left me weak. We need to feed. We need a brain, fresh and frantic, to restore our strength.
Menj, keres magadnak, gyerünk bármi más odakin. És valami hozhatod egy friss megölt újat az agyaép. Győzdjük meg, hogy egyébként tesó, te tök erős vagy. Nem beszélünk róla. Ez jó, mert hogyha kimegy, akkor szerintem eluralkodik a kint a pánik, és akkor kiderül, hogy uram, atyám, izék vannak, elmefalók vannak, segítség. Ja, és remélem, hogy így lesz. De más nem, legalább nekem nem kell harcolni vele, és megölik. Eltűnt. Erre pedig vérfoltok vannak. Lehet, hogy érdemes követni, mit szóltok hozzá. Ide vezetnek, és van egy bedeszkázott bedeszkázott ablakú ház, csak nem vámpírok lehetnek itt. Hát ezt megpróbáljuk újra. Nézzük. Már is jobb. Jaj, tényleg, a izit ki kell lőnöm a Stream Elements-be a Szeptember sajnos elmúlt. Így. Elhagyott ház kulcsa. Azt mondja, az árni... Jaj, ne! Mindegy, először kinyitatjuk az árat. Hatástalanítás, ez az, ami érdekesebb. De megvan ez is. Fingek. Találatok Horvátországba? Ja, Hátországba. Figyelj, fura ez nekem, hogy... hogy mi innen ezt megtaláltuk. És akkor itt GG, itt volt az... itt volt a kulcsa. Répa. Fokhagyma. A gyerszény. Elhagyatott ház kulcsa. De az ott már nem egy elhagyatott ház. Ez egy elhagyatott ház. Viszont ennek nincs több bejárata. Valamit nem vettünk észre esetleg? Vagy ez egy másik elhagyatott ház? Van itt több elhagyatott ház? Nekem ez a büdös, hogy eddig van a vér, és akkor itt vége.
hát nem én leszek a kedvence annak az arcnak, aki itt lakik. The place was empty. Keep those thugs away from my family. Danuvia! Get these spotters out of my house now! Arthur, sweetheart, you paid me and my boys to be caravan guards, not cattle wranglers. If you want us to get our hands dirty, it'd be our pleasure. But that'll be extra. Az abszolút hadsereg már csak nem a kérdés, és This is my home. I may... This man's mind meg indignant fogtok demeanor halni. barely masks a seething anxiety. There's more to this situation than he's letting on. Zenobia and I are just navigating a slight contractual disagreement. Not that it's any of your concern. Zsivány meggyőzés. Nézd, ismered széljárait, fel annyiért megoldom a problémádat. You don't exactly look desperate for gold. Very well. Do you think you're clever coming in and undercutting us, sweetheart? We were about to make a bit of extra cash before you... The Guild, a loose coalition unifying every criminal outfit in the city under one collective rule, from cut purses to contract killers. Közelharci támadás. Üssön egy kis értelmet ebbe az újoncba. Hát ez nem jött össze. Ez simán most elnézni. You're a clumsy... I'll almost... Ja. Azt mondja, hogy használd Astarion. 16 pontos eredmény 21. Ne reagáljon. Hiba volt. Most reagál. Ez is hiba volt. Vidám Csong meg eldobta a buzogányát. Ami egy baltának tűnik. Na figyelj, úgy kezdünk, hogy disengage. Ideig elmegyünk. Az már halott. Jó, még nem halott, de ezt csak ő nem tudja magáról. ...36-ot sebezhetek, azt így nem. Bárdi inspiráció. Jól van, hát első körbe dühögünk egyen. Második körbe ez most már tényleg halott lesz. És utána ő jön. Ne tessék haragudni, megszakító. Ez mit csinál? Oda-vissza izikutkorászol. Jó sokszor támad. Na, mi ezt felrántjuk. Nagy szinten, mert köcsögök vagyunk. Nem ezt akartam. És ide befutunk tankolni. Jó, Magic Missile. Isteni csapás méreg, nice. Jó van. Bedobtuk a szerencsét. Ó, ő is barbár. Mondjuk fájt, hogy a meggondolatlan támadással sikeresen támadod. Na jó, Kárlekvár. Jön a fut. Én tudok varázsolni.
Azt mondja, egyes szintű varázslat. Hát pont azt nem löktem el, akit el akartam. Kicsit hátrébb megyek. Jó, és akkor döfi. Ezzel kellett volna először megtámadnom. Mert akkor lett volna advantage-e. És akkor jó lett volna. Nagyon verik azt az asztalion. Harcsapás! Nem sikerült! Jézus, mekkorát vert rá. Akkor most valahogy disengage. Kill. Szia, nyuszi! Egy csapás. Két csapás. És véres csapás. Disengage. Bónusz akcióból. Salalala. Jó. Azt mondja igazából, hogyha jó erőset akarok rá bántani, akkor ez jó a fáj neki. Elhibázva is sebzett kettőt? Az nagyot megy. Viszlát? Na. Jó, nem leszünk a kedvence a helyi tolvajbandának, azt már tudunk, azt már tudjuk. Aha, még egy kis pénzecske. Volt itt még egy, akit agyonvertem, nem? Vagy ezt már kilutoltam? Na mindegy, tolunk egy short restet. See, those animals are out of the picture. Can we stay now? Or are you going to turn us next? Tessék, fogadás, sokkal jobban jársz majd a fogadóban, mint hogyha arra vársz, hogy I elkergessen. don't want to take charity from some stranger. Thank you. We'll get going as soon as we've got our... Jó, ez If the megoldva. guild come asking, I'll be making it very clear that you took it upon yourself to kill their thugs. I had nothing, so you should probably get away from the scene of the crime. At long last! Here's your payment, as we agreed. Na mennyit kapunk? Kíváncsi vagyok, hogy fedezi azt a 100 goldot, amit ezek szerint nekik is odaadhatott volna. So much to do now, I'd really... Dam. 228 aranyat adott, és egyébként 100 aranyból elmentek volna innen. Csak mondom. I go away for a few days and the place is ruined. That's curious. Asztarion. One step at a time. Ezt bezárjuk. 10 porostyan. Oh, for a skeleton key. Mi lehet itt a pinyóba? Megtudjuk. Pont azt hittem, hogy hát mondom, ezzel a dobással nem tudjuk meg, de megvan. Megbundázott tűzijáték. There are traps about. It is payday. Kosti, 15. hónapja. Nagyon szépen köszönöm, uram. Köszönöm szépen a támogatásodat. Remélem minden szuper veled. 1001 éve már. 1001 éve. Hát a nagy NAT 1 ez a legjobb. De szerencsére most ez...
akartam mondani, hogy szerencsére ez most nem gond. Kivettem kisebbet életemben. A trap. Someone doesn't like visitors. Oké, legalább ők észrevették. Oh dear. Someone's left a trap out for us. Best avoid that trap. Jó sok csapda van. Azt csodálom, hogy itt ilyen tűzi játék volt, és azért fel nem tűnt senkinek. Kitömött medve. It's big, but still young. Heavens help the hunter if its mother caught them. Aha. Hatástalanítás. Várom a zombi szervereteket? Na, helyes. Én is nagyon várom, már ha őszinte akarok lenni. Azt már én is nagyon várom. 20-as zár. Tehát párszor neki fogunk menni. Szerencsére, mivel ez csak egy zár, nem tudod elrontani nagyon, mert most nekifutsz még egyszer, meg még egyszer. Ez 9-nél kéne többet dobnom, komolyan 50%-os esély. Jó. Zsaroló levél. Mackók közé kell. It might be worth looking into his donations. Who knows what he's been giving? Ez mi ez? I wonder, is that? No. An ordinary lamp. Pity. Már megörültem, azt hittem, hogy kívánni fogok egyen. A pokol elszabadult. Labda, kancsó. Mi van a kancsó? Jó, meg csak elraktam a kancsót. Na mindegy. Fuvola. Azt mondta, hogy a mackók közé rakját. Ez egy mackó? It's big, but still young. Heavens help the hunter if its mother caught them. Van-e több mackó? A trap. Someone doesn't like visitors. Ez megvan, hogy azt látom tiszta szemmel, de a karaktereim nem. Oké, itt egy láda. Kitömött medve. Miért? Azt mondta, hogy a mackók közé rakjam. Tényleg sok mackó van. It's only half finished, and I already detest it. Tegye a mackók közé. Hát látok egy csomó mackót. Hol lehet még? Az jöhet.
is egy csomó kitömetlen mackó van. Az milyen? Még egy tűzborostyán. Ilyet igazából mehetünk. Legrosszabb esetben is egy kis zseppénzt azt behajtottunk. Halacska van. Látok trükköt. Mindent átnézünk. Nagyon alaposak vagyunk, azt elmondhatjuk magunkról. Szeretem, hogy egy 2-essel és azért megdobok egy 10-es próbán. Alfúr privát emlékedései. Büsé és Keblei úgy lobogtak, mint galambok ujjai súrolták a férfi körmeit bajszának. Legvége felállt, ahogy a szeme mögött megmozdult a tűz, nem kétséges, hogy ez szerelem volt. Szerelem, ó szerelem, az anyag, amiből az álmok készülnek, már gondolatától is megizzadt annak a kecses, tartós, virágzó nagyságától, amit mindez jelent. A felbecsülhetetlenné, lélegzet nélküli, súlytalan, puszta, tomboló örömtől. Va. Amira asszony köszöni a meghívást, tudja, hogy mennyire szeretem az önök remek intézményét, de még mindig nem értem túl. Sötétebb ikrekkel, és attól tartok, hogy ők sem felejtettek el a kis balesetemet, szóval valószínűleg volt az utolsó látogatásom Arfúra. Játok készítő pince kulcsa. You'll never know. Háztartási imát, azt már olvastuk. Mi lehetett? Az elhagyatott ház kulcsa, amikor ott csak simán bementünk. Na mindegy. Karavánökör. Biztos, hogyha nem öltem volna meg a fura ökröt, akkor itt lenne. Az mindenhova kísért eddig. Üres fecsegés. Tudod, mi az üres fecsegés? Inkább nem is mondom, mert belepirulsz. Erre még nem voltunk. Egyre több a cirkuszi cucc. Az egy vámpír. Stinks of cheese between his piggy toes. How dare you? What in the hells is all of this? A necessity. Hello! Egy vonat az odaút 1 óra 20 perc alatt teszi meg, de vissza elég neki 80 perc is. Ez hogy lehet? Hát úgy, hogy 1 óra 60 perccel osztható, tesó. Van, aki ezen sokat gondolkozon? Egy 80 perc az 1 óra 20 perc. De hogyha erre egy valaki rájött 1 perc alatt, akkor lehet, hogy 60 másodperc alatt is képes rá. Soha nem hallottam még a bolygón kívül, miért szagleszek egy ghoul embereken. Oh, this is Benjamin. Say hi, Benji. Benji here checks all our patrons to make sure none of you are vicious murderers. Murderers. But enough of this. The circus is a place of joy and distraction. Not a problem, dear patron. Benji just has to check if you're a vicious... Brain juice smells like piss and iron. No like. Oh,
Well, that's a first. Usually I'd allow you in, but in these times, I can take no chances. Move along. No circus for you. Késekkel zsonglőrködöm. I hope you're good. The red caps got a little too excited when the last one nicked. Welcome to the circus. Szuper. Most, hogy beengedtek minket a cirkuszba, nem megyünk be még. De jó lenne, hogyha nem arra mennék egyébként. Illetve, és nem azzal, akivel nem szeretném. Jézus, de megijedtem! Pufikám! Pufikám! Hát üdvözlök minden kedves pufi nézőt! Hát a szívem megállt egy pillanatra. Ne tessenek már szívrohamba körgetnie! Csőztök skacok! Nyomjuk a Baldurnak a kapujának a végigjátszásán. Még egy földrengés. Ez az állandó földrengés. Valami történik az Elder Brain-nál. Hát ez nem a legjobb. Fütyízik éppen ezerrel. Csak bemegyünk először a cirkuszba, még miért itt nagy Elder Brain-ezünk. Bár lehet, hogy előtte megnézem ezt a lakást. Ez egy postaláda? Beszállás. Kaphatok postát? Na, nincs benne, hogy kedves Ottó. Kedves Ottó, régóta nagy tisztelőd vagyok. Szeretnék venni egy paladin sört. Well, I'll tell you, it's left me in a right pickle. I've said become a postmaster, Danzo. It'll be easy. Nobody mentions having to spend... Not the foggiest. Normally they fly something nearby is snatching them. I can tell you that much. Well, any letters... Na király. Ez a posta gyakorlatilag. Pigeons are very sensitive. They can't fly straight if they're disturbed. Egy pillanat. Van nekünk egy ilyen állatokkal beszélgetés potionunk, szerintem egy 80 darab. Name and rank, quickly now. There's a war on. Ami? At ease, at ease. I am Commander Lightfeather, leader of the finest aerial communication regiment this side of the Chianfa. Yes, sire! Ground walker, I don't have all day. Damned awful business. Fine flyers, a lot of them. Gone without a trace. Imádom. Imádom, hogy állatokkal így lehet dumálni, bassza meg ebbe a játékban. Hihetetlen. They're avoiding the whole area. I won't lose one more beak to the blighter. If you pass that way, beware the sign of the featherless wings. From that rooftop, none return. Aha, valamit denevérek. I've no need of... A little wet under the wing for our unit. Oké. Beszéltünk galabban. Szeretje a postagalambokat és elfogadja ismeretlen helyiség. A postaháztól nyugatra. Óvakodjanak a bőrszárnyas Kalippótól. Nyugat. A nyugat az nagyon meglepő módon a west. Hát figyelj, arra van egy barlang, és a Izzy is azt mondta, hogy a barlangban lesznek majd a vámpírok, szóval el tudom képzelni, hogy ez összefügg. Ez meg egy templom lesz.
összekötött, ez a Bondics temploma. Ez Hikari templom. Vagy Shibari elnézést, Hikari. Shibari templom. Jaj, tényleg, az amulettest valahol ide kéne hozni, nem? Sírra clever kell nekünk. Milyen kis repülők is izé. Elefánt, imádom. Lorcan atya eléggé halottnak tűnik ott. Csókolom. What ails you? Marsh fever? Feather lung? Be quick, I've not got all day. Now, if you'll excuse me, I've got a dead heart. Slowly. One of the refugees killed him. Cruelly too. Levágták a kezét és átfűrészelték a csontjait. Jézus. Paralytic poison on one of his wounds. We give them everything. Jó, az elég beteg, hogy gyakorlatilag élve lebénították, és még élt, amikor levágták a kezét. Cső Dominik tesó. I've said all I have to say already. Soup kitchen's no good if we've no one to feed soup. Father Lorgan's gone. Murdered. Some folk didn't like how he looked after the refugees. At least, I hope they wouldn't. Szia, Toxic Duo. Nem lehet kiratni a questet oldalra, hogy hello, én ezt szeretném látni. Sírra, ezt kellene megjegyeznem. 10%, hogy megfogom. Meditációk. Hol lehet az a sírra? Jó, itt meg kiásták a bácsinak a sírát. Ó, egy kis pénzre azért adózunk az egyháztól. Keks! Miért van ennyi keks itt? Alvin Muffle Fieldwick gave his fortune to the poor, died in the arms of friends. He will be missed. Szomorú, legalább annyira, mint ez a földhalom itt. Bilgor. Hello! Szia, ez a Baldur's Gate 3, így van. The corpse regards you lifelessly. Kivettem. Never. He was kinder than most. Dwarf. Red clothes. Strange. Zsíros ruhás. A cirkusziak lesznek. Tunnels beneath temple. Hidden from sight. Same as the spell's power. Oké. A templom alatt vannak rejtett alagutak ezek szerint. És meglepő módon itt van a cirkusz. Ez a cirkusz, ez szerintem nem cirkusz annyira. Kinyírtak egy atyát, ez szinte biztos, hogy ők voltak, és mellette, hát már az büdös, hogy egy ghoul
az, aki egyébként őrzött minket, meg engedett be. Szóval... Szusz. Rá kéne jönni, hogy hol lehet a bejárat. De szerintem megtaláltam. Nem mögött lesz. És hogy nyitom ki? Worms cross. This is it. I'm almost home. We both know what it is capable of, but I'm not touching it. I remember how it hurt. I am not. I just don't want to lose my God's given good looks, really. Wouldn't that be a crime? I'm really not sure. Mondd elég gyomor, amit valahogy is érezte ezek 200 éve. Stumpf. Hát, ha jót dobom. Yes! As you pick apart his mind, you discover his worst memory. That which brings him the pure, complete solitude after being disobedient. A year of horror, then the release. He will never disobey again. Just don't ask me again. Hát, az a baj, hogy most felerősíthetném valamelyik tagomat, mert tele vagyunk ezzel az illiti cuccal. De mi lenne, hogyha nem? Mi lenne, hogyha úgy csinálnak a végigjátszást? Senki sem megy bele ebbe az illiti dőrültségbe. Szeretném egy kicsit így, nem tudom, indokolatlanul szabadon játszani a dolgokat. Kösz az almát. Nagyon Notre Dame-i toronyőr lesz. Kiégetett nyaklánc, nice. Hát figyelj, innen Featherfall-al le tudnánk menni, hogyha akarnánk, de egyébként felesleges. Mert hogy úgyis beengednek minket, mert már beblöfföltük, hogy jaj, most vettek minket fel. Itt engem egyedül ami zavar, hogy elméletileg van egy templom alatti átjáró. Ott tudnék beszélni a halott atyával is. Hol van a Speak with the Dead-nek a utca elméletileg? Ja, itt van. Dwarf, dressed in red. The corpse remains silent. Nem tudja. It does not. Hiding Brilgor from fists. Miért kellett elrejteni? Must protect innocence. Ilmater's will took him to the tunnel. The spell's power wanes. You can ask no more questions. Tunnels, tunnels, mindenki a tunnels-t mondja. Beszélj nekem a tunnelről. Kell lennie egy alagútnak. De hol?
Look, investigator. Brilgor might have been a criminal, but he was no... Enough, Yanis. Listen to yourself. The evidence speaks for itself. Ó, ő a nyomozó. Shitey little elephant. Oh, I apologize, stranger. Language like that hardly befits a rector of Ilmater. Brilgor was a refugee. Well, I expect the Flaming Fists will ban refugee aid now. Hadd segítsek még, hát biztos vagyok benne, hogy sokan van a Baldur's Gate-ben, maradjon is a helynél. Hadd Feel free segítsünk. to look around the temple. But fair warning, the investigator won't change her mind without significant new evidence. Chares's caress would be my best bet. That's her usual haunt after closing a case. Valeria never found the murder weapon, so that could be a start. Anything disproving the refugee murder-suicide angle. I can tell you where to find her, but she won't be very... Shira passed away last year. Peacefully, mind. We buried her in the crypt under the temple. Templom alatti kripta. És hol találom a templom alatti kripta bejáratát? Kitchen. Visitors kindly keep to common areas. Food will be served at meal times. Lehet, hogy ez lenne a templom alatti kripta? Ez egy ilyen... Úgy néz ki, mint egy kripta. Csak nem a templom alatt van. Azért nem tűnik annyira templom alatti kriptának. Hogy jutunk oda? Egyre jobban zavar. Unknown child, Millie Runbarrel, killed by the cult of the Mikkel Hornkiss, gave all to the lepers, Narlo Essie. Grief and ill B. Gardenson gave her life protecting fellow refugees. May the one who endures Niels Holgersson. Szevasz, Erik. Templom alatti kripta. De hol a vízkes fenében van a templom alatti kripta? Ha már beszélnek róla, hogy van, akkor miért nem segítenek? Templom alatti kripta. Itt van egy nagy mágia. Ez csak egy nagy mágia. Ez egy kijárat. Bazd meg. Ott egy nagy véres csapóajtó. Vajon az lehet az? Elhunytak szertartásai. Fáradtakról. Doboz van, meg ilyenek. Hello. This must be where Shira Clawen is buried. Ez nem tűnik Shira Clawennek. Hát... valamelyik az lehet.
Here lies Sister Shira Na, itt Clarwin. van. Date of birth unknown. Died 1491 DR. Here it is. The tomb of the amulet spirit's granddaughter. Time for a family reunion. Hol az amulett? Kinek adtam oda a nyakláncot? Egy típus, és akkor így gondolom egybe lesznek az amulettek. Érző amulett. Honored sikerült. Shira, her spirit hath fled, and her body but merely a husk. Swear I did to shed this foul mania and bestow it upon Shira. She was to endure, to suffer, as was her god Ilmater's wont. Who now shall bear the madness Shah has wrought on me, so I might no longer suffer? Oh, shall it be thou? Mágiai ismeret, minden bónusszal. Zseniálisnak tűnik, szerintem újra dobnám. Na ez már beszéd. The monk himself holds your answer. Tasha's hideous laughter is a powerful skill, but earning it may come at the cost of wisdom. Bölcsesség mínusz. Well, if laugh I must, let our... Oké. Turn undead. Mondom, turn undead. Oké. Még egy koki. Jól elhoztuk, Tasha's Hideous Slaughter-t kaphattunk volna. Nem éreztem elégnek. Let's cook with fire, baby. Oké, és akkor most kéne nekünk egy olyan írja alatt elfordítás, vagy mi. Jó, hát ezt megoldottuk. Eternally cast then my spirit be. No. Morning Lord, I call to thee. It is payday. Varug! Nagyon szépen köszönöm a 45. hónapot. I hate it had to end like this. A torturous fate by any measure. Igen, kínos, hogy így kellett véget érnie, de véget kellett érnie. Én meg nem akartam, hogy áthagyjam a hülyeségét, mert kaptam volna egy Tasha's Hideous Slaughter, viszont azt mondta, hogy a bölcsességem csökkent volna, és szerintem már alapból olyan rossz a bölcsességem, amennyire rossz lehet. Light on my feet.
De legalább már megvan ez a küldetés is. Szerintem nyomunk még egy short restet. That took the edge off. Szusz. Felhagyjuk az összes vilácsot, megnézzük, hogy ezt szereti-e. Ja, te semmit nem csinált vele, szóval tovább nézelődünk. Ó, ott egy csapda. Az mi az? Vitrin. És kacok, ne felejtjétek egyébként, 7 órától. Jézus fasza. 7 órától fogunk játszani egy új játékot, teljesen ingyenes. Annyit kell csinálnatok, hogy beírjátok a chatbe, hogy felkiáltója prop, és már 7 órától jöhettek is, hogyha úgy... De hát ez ilyen nincs! Még egy utolsó újradobás. 14-et adhatok hozzá, baszod. Na. Valószínűleg nem is fájt volna, de most már megnézem. Feloldva. Egy óriás ereje. Na, ez annyira kell nekem. Tényleg annyira kellett. Nem kellett egyáltalán. Aha. Szóval látok én itt okosságon. Kezdjünk el súnyulni. Nyolcasok, de nem tűnnek izének. Piros ruhás törpöknek. Akar. Mindig van egy hátsó ajtó. That's what she said. Szuper, szereztünk egy... What now, sir? We go check his place. Perhaps we'll take one more look here, then move on to the flop house. Viszlát! Szegénykik meg vannak lepve. Én kellemetlen, hogy ilyenkor egyből meghal egy. Most már van advantage-em. Mi? Alakváltó volt. Ezek shifterek. De komoly. Vagy csak az volt az. Aha, az is shifter volt. No surrender.
Jaj. They won't know what bit them. 30-at sebez? Egy sima varázstrükk? Hát ezen túl nem fogok sima más spellt használni. Felesleges. Azaz disadvantage-el dob meg közvetlen közelről. Virágos kulcs. Erre a vére fröcskölt kulcsra Worm Crossing található. Frigo Flophouse címét írták fel. Nem azt mondták, hogy oda megy a csóka. Kúszónyáka. Aktív fegyveren mérege vonja be, célpont sikeresnek kell lennék állóképességben, különben megbénulnak, megmérgeződnek. A aspiráns tehetséges, ha egy kicsit túlságosan óvatlan is, a tőr, amit hátrahagyott, valahol ezekben a barlangokban van, de nem tudom hol, érzem a szagát a gyilkosságaiból. Származó félelem szaga levegőben maradt, tett után ismert erőpánc, hogy a méregtöltő végtagjainkat meg fognak halni. Aha. Szóval egy tört kell keresnünk. Mert az a gyilkos fegyver. Hello. What can I do for you? Semmit, csak... I'm hurt. I thought we had something special. Én vagyok a special. Jaj Istenem, szívem, tök szeretlek, csak hogy békén. Imádom. Well, I'm glad someone does. Perhaps I'll get used to it. I have a lot to get used to right now. Egy románc kezdetében, de sosem folytattuk igazán, igaz? Teljesen összeomban, mert a kapcsolatunkról akarok beszélni. I suppose we didn't. Another life, perhaps. Mi? Then that's where we need to go. Várjál már. Most mi van? We could, of course. Well, don't stand. Jó, kapunk smacin. Azt hittem már, hogy most valami rosszul fordított dolog miatt kiszoptam. Jó, meg kell keresnünk a gyilkos fegyvert. Azt mondták. I think these were the people Father Lorgan was trying to help. Priest is of little use to them now. Apart from a prayer for the dead. Anya azt mondja, hogy többet kellene köszönetet mondani, köszönöm, bla bla bla. Figyelj. The corpse run. Nem túl beszédes. The corpse doesn't. The corpse doesn't. Ez tele volt jól úttam. Itt az abszolútnak a izéje, jele, földön. Figyelj, nem itt van a... Megpróbálunk ezekkel is beszélni. The corpse. The corpse has. Úgy nyalt ki a seggemet te élő alany. The corpse run.
Hát cool. Hova dobhatta a tőrét ez a csöves? Megvan. Ez lesz az a Steelmaker. This blade's wicked look matches its deeds. Poor Father Logan. Oké, viszont útvonalakban miért csak ez a kettő van? Azért, mert most átléptünk az aktba, és akkor nincs több visszafele. Nem nézhetjük meg, hogy milyen szép lett az akt 1, meg az akt 2. Szomorú. Szia Jessica! Szervusz! Megőrülsz tőle, baby! Stelmé meghalt. Fogalmam sincs, hogy ő kicsoda. Jézus, mekkora nagy bádog ember. Halt! By orders of Lord God, or do you have the means to support yourself? Right. Your name? 200 goldra megvettek. Well met, citizen. Szervusz, bádog ember! Parasite stirs. From the construct you feel connection, resonance. I am a steel watcher, citizen. Here to state your business. Határtalan erőmmel még erősebb akarok lenni, kivétel, hogyha egyes dobok. Ez már beszéd? Eyes open, body still. The Watcher will communicate with our new intelligence directorate. The upstanding citizens have no reason to fear. And na nézzük. Behind the Watcher's gaze, a presence awakens. You are seen. You are known. Whoa. My engine, it's... Your party's prior transgressions are reflected in its stare. As witnessed by the cult's it has heard the howls of slaughtered goblin. It knows the cold walls of Moonrise Tower. The Watcher speaks directly into your mind with a voice. You are marked for special treatment. Not simply an enemy of the people, but an enemy of the Absolute. Come quietly, or die. Please comply now, citizen. I will interpret any further... Eat this, you pile of junk! Oh. Villains, take heed. Recovery is imminent. Futás. Megmentettek a kölkök. Zseniális. Imádom. Ekkora már megmentettek a kölkök. Ez micsoda? Mozgékony. Kit érdekel, hogy mozgékony? Nekem a izék kéne. A gyilkosságod. Most én tévedtem el? Most ezt nem értem. Itt köztem, hogy bérgyilkos csak kulcsa van, de. Ott van.
Lorcannal kell beszélni. Ja, várj, ez nem az. Most akkor melyik az? Most én teljesen eltévedtem. I'd love to chat. Én is nagyon szeretnék beszélni, csak teljesen eltévedtem fejbe, hogy most egyáltalán hova kéne mennem. Ez már Baldur's Gate. Oké. Ezt a ládát, ezt kifosztjuk azért. Figyelj, megtaláltuk a vámpír barlangot, I guess. Erről volt szó. Ott mennek a gnómok. The boss is expecting you. Hasn't forgotten what you did for him at Moonrise. Ez a csávó, akit kimentettem a izéből, a cellából. Valami jó betű. Nem, B betűs. Good to see you. Wasn't sure you'd make it to the city. Király. Regretting it yet? Milyen jó kis szélen van az fejpán, köszönöm. Worst case scenarios while I was locked in that cell you plucked me out of at Moonrise. I didn't imagine anything as bad as this. The Gondians have handed Enver Gortash the means to bring about the end of liberty in Baldur's Gate. And the citizens have Szia Ákos, köszönöm szépen, szuperül vagyok. És te hogy vagy, Ákosom? Are few and far between. My iron hands, what's left of the Harpers, and you. I hope. As long as our objective is the same, the reason doesn't matter to me. But neither of us gets what we want until we deal. The Steel Watch, they're a threat to you, me, and every man, woman, and child in this city. They act all civilized, servants of... When he becomes Grand Duke, it will only get worse. Laws will change, and the fucking Gondians are to blame for Mindenkiben. Azért vagyunk itt, hogy segítsünk. Én személy szerint nagy rész Gortást hibáztatom. A tyrant's nothing without lackeys. They invented the Steel Watches, and they're building an army. They've always been happy. They would have licked. I had a plan to put a stop to them. But the way things are now, if we stick our heads above ground, the Watchers are on us. Szia, Andrisam. Jó a terv. Gondians are ingenious, but we're more than equal to them. There's nothing they can build that the Iron Hand... I've built something unique for just a room powder bomb. Puskaporos bomba. First of its kind. 50 wizards high on the weave couldn't get the bomb inside the Gondian facility. And boom. Mágus, nagy bomba robbanás lesz, alig várom. I knew you were the practical sort. The foundry is in the lower city, down by the docks. Beautiful building, belching smoke into... Getting inside won't be easy, but when you do, place the bomb at the heart of the facility. Get yourself back. The streets will be clear. Jó, cool. Király. Mindent felrobbantunk, csak túl vagyok terhelve. Eldobálunk pár dolgot a babynek. Ezt eldobhatjuk Karlaknak is. Locked, but there's no keyhole. Must be a switch or something nearby. Ott akar. Mondjuk, hogy lehet zárt egy létre, az jó kérdés.
Aha, és akkor ezzel ide kijövök. Én azt nem értem, hogy mondta, hogy van, ami csimparumpa, lumpadumpa, kumpalumpa, humpalumpához kell menjek, ahol aztán átnyújtom a gyilkos fegyvert a csávónak, és megvan a gyilkos fegyver. De nem találom az elefántot hozzá. Hiányzik az elefánt a szobából. Nem gondoltam volna, hogy ezt kimondjuk. De ez így van. Vizsgálja meg a nyitott kész templomának a tetejét. Hát jó. Voltam már ott is. Valami elkerülhette a figyelmemet. Van Featherfall scrollom. Cica szárnyakkal. Szerintetek van olyan hülye, aki leugrik? YOLO! I'm not going to last much longer. Symbol on the collar. Does that mean this is Gale? Mi? Ez Gale? Wonder if the gods are watching me. Yeah. You notice the Tressum guards a shiny ring and stack of letters at its feet. One needn't guess. Pigeon meat is my second favorite. Jaj, Istenem, egy szárnyas cica lopja a üzéket! Galambokat imádom, basszus! Imádom ezt a játékot. Istenem. Beholder. But it's exceedingly Én rare to come by. tudok egy beholder. But let's not get bogged down in semantics. I believe you were just leaving, weren't you? Ta! Ja, Istenem. Van egy sokkal jobb modernizatú, ha már itt válogató. Megtévesztés, van egy sokkal jobb magyar verzió, ha már itt válogató. De nem megyek el, benne egy zöldben. Megpróbáljuk meggyőzni. 11 plusszal csak dobok megfelelőt. Nem akarok róla beszélni. Nem akarok róla beszélni. Újra dobjunk. In service of not having to make any further conversation with you, I concede. I'll be on my way then. There are a few places in the city I'd like to visit. I might have sussed some interesting items I'd rather like to get my paws upon. If I find anything interesting, I might even be willing to Oh, nice. Levelek kötege. Okay. Gyerünk vámpírom.
Haladjunk. Dim dim dirim. Itt mindenképpen 4 HP-t bukunk. Hát itt már csak 2. Na, az van. Nyomunk egy ízét, egy long restet. Egész sok minden kiderült ma is egyébként, sok mindent csináltunk. Ez jó volt. Itt ez a macska? Most szopa, itt a macska? Bejött ide a macska, és most nincs szárnya. I'm just a cat. Please, talk to Yenna. I don't like talking. Nothing good, I don't think. She was very sick. Yenna is my best friend. Aww. So please don't. Nem szereti, hogy megsimogatják. You were really nice to me before, and could we make? Yes, we can play one a cup. Szerintem az alkoholos, de oké. Okay. Ó, jól tud főzni. Remélem ez azt jelenti, hogy kevesebb ilyen tábori készlet kell. Mert jól főz. Men, women, a decade ago, who would take in these souls, if not the jewel of Baldur? A crisis created by the same man who shut them out. Are you so step? Gortash hasn't made Baldur's Gate safe. Jó, hát igazából én ezt a csávot rettentő mód lefosom, már elnézést. Sose kedveltem. De merre tovább? Hol vannak az ágyak? Érted, ott egy tábortűz, de hol vannak a hálózsákok, ahol rá kell nyomni, hogy oké, long restelnék. Szerelmem, nem akarsz töcskölni? Good. I was just starting to miss the sound of your voice. Of course. Well, hát nem itt kéne lennie, nekem ez olyan, mint hogyha bagos lenne. Nem tudom elképzelni, hova rakadták az ágyon. Hol a retekben vannak az ágyak? Valaki a táborban még beszélni akar velem. Hihi. És hogy találom ki, hogy kicsoda? Ó, Karlak az. Soldier, I think this might be it. But look, we've just about made it to the city. That'll do me. Let's go protect it. Whatever happens after that is between... With this heat going, I can't spare the energy to think. Anyway, it could be worse. I'm exactly where I'm supposed to be. Aj, de nem tetszik, de találtunk még egy ilyen pokoli izét. Nem lehet semmi tenni érte, hogy ne hallj meg. Úgy csípem azt a csajt. Nagyon csalódott vagyok. Ugyanannyit kell ennünk az alváshoz. Ó. Itt van a csápos barátunk. Szava! Hát már nem úgy nézek ki, mint egy bögyös sötét elfnő. It's you. I must have let my mind wander. Enough for you to wander in. Enough for you to wander in. I am drained. Ever since you killed Ketherick and took his netherstone, the Chosen's control of the brain has been brittle. It's rebelling against Orin and Gortash fiercely. Helyes, gondolom ez a rázkódás. When we took Ketherick's stone, the brain would begin to break free.
Those brainquakes confirm that my suspicion was correct. I do not know what happens now when it receives their orders, and I do not dare guess. You feel the Emperor's fear as if it were your own. An elder brain enslaved is one thing, an elder brain... Beautiful, isn't it? The mighty Prince Orpheus. Come. You may as well sit a while. Your company isn't unwelcome. Ugye nem fogok fütyízni vele. A cég mit csinálsz? Trying to guard us. The brain is restless, but I am distracted, and my lack of focus is endangering us. I'm haunted by memories. They are relentless. Duke Stelmane, or Berlin, Ó, as I meghal. knew her. I wasn't ready for her death. You thought you were my first step. Far from it. I have long sought the... Though my relationship with Berlin was different from my relationship with you. In a way. But not the way you're thinking of. Nem volt In life, töcskölés? she was my business partner. Back when we ran the Knights of the... Duke Stelmane trusted me, and the city trusted her. It was she who met with the merchants, politicians, and patriarchs. It was she who negotiated deals and signed off on agreements. Her together, we brought order to chaos. I could not have done any of it without her. Hát amikor még Baldur's Gate-ot szuperhőst játszott, akkor ő volt a nagy társam. Is deeper than superficial. Most people think that mind flayers are soulless husks who feel nothing. I am glad you are not. Nyugtatóan megszorítja a császár kezét. Én félek, hogy akkor meg akar dugni, de megszorítom a kezét. Nyugodj meg, tesó! Nem lesz semmi gond. Csak ne töcskölj meg. You have shown me great empathy. We are closer now. Close enough, I hope, that I can ask you to reconsider your position regarding your physical form. Az mi? I know it is no easy choice for you, but we will have a far better time ridding the city of Gortash if you accept just a touch of illithidness. Not to mention the Elder Brain itself. Our chances against it greatly improve the more illithid we both are. Biztos nem leszek irritélt, hogyha kibaszott földrász, akkor sem. Brain's rebelling again. Nem tudom, miért nem érti meg, hogy nem és nem. Én nem leszek egy az ufókkal. Ez lehet egyébként ennek a játéknak a mostani zárója is. Skacok, egy rövid szünet, főzök egy kávét, és folytatjuk. Dark and Darkerezni fogunk Pufikával. Tartsatok velem, illetve velünk. Hamarosan folytatjuk. YouTube-osok, a végigjátszásra fogjuk abba hagyni. A Baldur's Gate végig lesz játszva. Csókoltatlak titeket. Pár perc is itt.